Na, sziasztok! Na, sajnos csak így estére tudtam megoldani a másik kettőt. Na, nézzük, most akkor pakoljuk rá a terheket. Ugye a geometriát megcsináltuk, most jönnek a terhek. Itt vannak a teheresetek. Létre kell hozni, ezt átnevezem, hogy az altámasznak kell egy ö, ö, hatásábra, ezt statikus teherként kell létrehozni, akkor kell egy a B-támasznak, kell a C-támasznak, kell a D-támasznak, illetve hatásábrák. Hatásábrából át kell menni erre a hatásábra ikonba, abból kell csinálni egyszer egy ETA K1V ábrát, akkor kell egy ETA K1M ábra, akkor kell egy ETA K2V ábra, K2M ábra, K3V ábra, és kell egy K3M ábra. Elméletileg ennyi teher esetet kell létrehozni, hát ha megnyomjuk az OK-t, akkor ezek létrejöttek, és akkor most be kell állítani a terheket. Ugye az ETA A, ugye ő az A támaszunk, és ezt úgy kell beállítani, ha csak egy csomó pontra akarunk hatásábrát, hogy ide kell jönni alulra, megjelenik a kis háromszög, vagyis az a pontosabban a sarúnak a jelképe, rá kell kattintani, és ide az EZ-hez be kell írni -1-et. Akkor ő az A pontunk, a B pontnál ugyanez, EZ-nél -1, átmegyünk a C teheresetre, ugye ott a C pontnál kell egy -1-et írni, átmegyünk a D teheresetre, a D teheresetnél ugye a D csomópontra írjuk a -1-et, mivel meg vagyunk a csomópontoknál, akkor most jönnek a K-s pontok, ugye a K1V ugye az a nyíró erő ábra a K1 csomópontra, ugye ott rámegyünk erre a hatásábra, ikonra kijelöljük a rudat, aha, csak ez föl lett osztva, aha, kicsit vissza kell menni a geometriához, és aha, jó, közbenső csomópontok eltávolítása, ezt innen kiszedjük, közbenső csomó. Igazából ez a csomópontos felbontás, ez az ábra miatt jó csak, és ezt már itt előtte megcsináltam, de ezt most innen kiszedem, mert így sokkal nehezebb beállítani az arányokat. Oké, most ki vannak szedve, akkor vissza a terhek, K1V, hatásábra kijelöljük azt a rudat, az kétharmadához kell tenni, 0,666, és EZ irányba teszünk -1-et. Oké, meg is jelenik a VZ. Átmegyünk a K1M-re, hatásábra a rudat megint kijelöljük, oké, arány szerint
0,666, és ide viszont egy Y irányú -1-es nyomatékot teszünk. Oké, ott is van. Jó, átmegyünk a K2-re, a K2 nyíróerő ábránál, ugye ez a rúd, arány szerint ugye ott 0,5-nél van, EZ -1 megjelenik, átmegyünk a nyomatéki ábrára, ott megint ugyanez, arány szerint 0,5, és Y tenge irányába teszünk egy -1 nyomatékot, átmegyünk a K3V-re, hatásábra, az pedig ezen a rúdon van, oké, arány szerint ugyanúgy 2/3-nál van, bocsánat, nem ide rakjuk, Z-re, -1, oké, illetve most már csak a nyomatéki ábránk maradt, K3-as csomópontra, arány szerint 0,5, és egy -1-es nyomatékot rárakunk. Elméletileg most ráraktunk mindent, átmegyünk a statikára, igen, lineáris, szóval, hogy önsúlyt, na, és akkor meg is vagyunk. Itt látszanak a hatásábrák. Ez az eta A, az A pontnak a hatásábrája. B-nek, a B-nek nagyon kicsi, látszik, hogy 0,1 mm. Egyébként, hogyha ezt mondjuk átállítjuk, mértékegységek, az eltolódásnál mondjuk felrakjuk 3/10 jegyre, akkor jobban látszik. És itt tudjuk növelni, hogyha itt a diagram utáni számot átállítjuk mondjuk 100-ra, akkor jobban ki fogja adni ezt az értéket. Utána, ha véletlenül nem látjátok rendesen, akkor itt át kell írni, vagy itt át kell állítani, hogy a EZ-t mutassa. Z-tengelyhez képest az elmozdulást. Hogy végig lehet nézni a C pontnál ilyen, D pontnál. D pontnál most egy ilyet lehet látni, de ez azért, mert ez föl van rakva 100-ra, itt ezt csak vissza kell rakni 1-re, és akkor itt megint egy normális ábrát látunk, és utána lehet tovább menni. Itt megint a Z-t kell benyomni, M ábra, K2 pontnak a Z ábrája, ezen is mondjuk érdemes egy 5-ösre fölnagyítani. Itt mondjuk fölösleges, ezt vissza lehet venni egy 3-asra, vagy 2-esre. Ezt megint fel lehet rakni egy 5-ösre, hogy jobban látszódjon. És végül akkor itt van a K3. Nagyjából ennyi a hatásábráknak az elkészítése.